Elbocsátó, szép üzenet. Törjön százegyszer, százszor tört varázs. Hát elbocsátlak még egyszer, utolszor. Ha hitted, hogy még mindig tartalak, S hitted, hogy kell még elbocsáttatás. Százszor sújtottan dobom ím feléd, Feledésemnek gazdag úrpalástját. Ved magadra, mert lesz még hidegebb is. Ved magadra, mert sajnálom magunkat. Egyenlőtlen harc nagy szégyeniért, alázásodért, nem tudom miért. Szóval már téged, csak téged sajnálok. Milyen régen és titkosan így volt már sorsod szépítni hányszor adatott, ámító kegyből, szépek szépiért forrott és küldött, ékes léda Zsoltár. Soha se kaptam, elhát sose vettem. Átadtam néked szépen, álhitét csókoknak, kik mással csattantanak, s szerelmeket, kiket mással szerettem. És köszönök ma annyi ölelést, ám köszönök mégis annyi volt lédát, amennyit férfi megköszönni tud, mikor egy unott régi csókon lép át. És milyen régen nem kutattalak, fövényes múltban, zavaros jelenben, s már jövőt kicsincs asszonyos rabútján, milyen régen elbúcsúztattalak. Milyen régen csupán azt keresem, hogy szép énemből valamit maradjon én csodás, verses rádfogásaimból, s bíztas magad árván szerelmesen, hogy te is voltál. Nem csak az, aki nem bírt magának mindent vallani, s ráaggatott díszeiből egy nőre. Büszke mellemről, ki nagy telhetetlen, akartam látni szép hullásodat. S nem elhagyott némber kis bosszuját, ki áll bosszú lesben. Nem kevés szegény magot csúfolását, hisz rajtad van krőzusságom nyoma, s hozzám tartozni lehetett hited, kinek múlását nem szabad, hogy lássák, kinek én úgy adtam az ölelést, hogy neki is örömeteljék benne, ki előttem kis kérdőjel vala, s csak a jöttöm mellett beteljesedve. Lezöröksz-e mint rég hervat virág, rég pihenő imakönyvből kihulva, vagy futkározva rongyik cipeled, vett nimbuszod, ez zsarnok bús igát, s mely végre méltó nőért rebeg magam imádó önmagam imáját. Kérem a sorsod, sorsod kérje meg, csillag sorsomban nevéljen fonódni, s mindegy minyel el, ára vagy salak, általam vagy, mert meg én láttalak, s régen nem vagy, mert már régen nem látlak.